Éjszakai kijárási korlátozást vezettek be Franciaországban, ahol rendkívüli jogrendet jelentettek be a koronavírus járvány miatt. Párizsban és környékén, valamint 8 további nagyvárosban az emberek csak úgy mehetnek ki az utcára este 9 és reggel 6 óra között, ha igazolni tudják lakhelyük elhagyásának indokát. Emmanuel Macron francia elnök azt is bejelentette, hogy az érintett városokban a bárok, éttermek, színházak és mozik nem tarthatnak nyitva este 9 után. Ilyenkor már nem megyünk barátokhoz sem bulizni, mert úgy könnyebben megfertőződhetünk, a járvány terjedését pedig mérsékelnünk kell, mondta Macron a korlátozásokról, amelyeket egyelőre egy hónapra vezetnek be. Az első reakcióm az volt, menjenek a fenébe, nem távmunkában dolgozom, be kell járnom a munkahelyemre, más nem marad, nem élhetek közösségi életet, mondja ez a párizsi fiatal. Ez a másik nő pedig úgy vélekedik, a korlátozás minden bizonnyal szükségszerű, hozzáteszi azonban, hogy nem örül neki, mert az egyetlen öröm az életében idáig az volt, hogy eljárhatott szórakozni. Rekordot jegyeztek fel Portugáliában, ahol az utoljára vizsgált 24 órában több mint 2000-en fertőzöttek meg. Több korlátozó intézkedést is bejelentettek, például maximum 5 tagú társaságok lehetnek együtt az utcán, éttermekben és más közösségi helyeken. Robbanásszerűen növekedik a koronavírussal fertőzöttek száma Németországban, fogalmazott Angela Merkel német kancellár szerda este Berlinben. A kancellár hangsúlyozta, hogy fel kell tartóztatni a járványt, mert túl terhelté válhat az egészségügyi ellátórendszer, és azért is, mert Németország gazdaságilag nem engedhet meg magának a tavaszihoz hasonló általános zárlatot. Nem adhatjuk meg magunkat a vírusnak, harcolnunk kell ellene, mondta Merkel, miután a tartományi kormányfőkkel egyeztetett. Szerdán meghaladta a 6,5 ezret a napi új fertőzöttek száma Németországban. Bizonyos régiókban ezért korlátozták a vendéglátóhelyek nyitvatartását, és 10-nél több ember nem lehet együtt privát összejöveteleken.